Sziasztok, jó reggelt mindenkinek! Ma péntek van, reggel 8:30, Nathaniel elaludt, úgyhogy ma újra meg kell takarítani, hiszen a konyhának körülbelül az egynegyed része van kész. Megígérem, hogy a többi vlog, mármint hogy a szoba, fürdőszoba vagy gardrób nem lesz olyan hosszú, mint a konyha, viszont a konyhám hatalmas, rengeteg minden van itt, rengeteg tároló, és nem használom ki túl praktikusan a helyet, úgyhogy Ildikó barátom nagyon nagy segítség ebben. Tényleg ő nagyon okosan el tudja helyezni úgy a dolgokat, hogy ez praktikus legyen, jól átlátható legyen, és egy kicsit meg tudjam tartani én magam is a rendet. Úgyhogy ma újra jön, és fogunk nektek vlogolni. Remélem, hogy nem tartjátok túl unalmasnak, megpróbálok többször bejelentkezni közben, és megpróbálom egy kicsit rövidebbre fogni, mint az előzőket. És ja, még el nem felejtem, a jövő héten, azaz 7-én fogok menni fodrászhoz, elvileg ilyen full átalakulásra, mert most ilyen sárgás, melegebb árnyalatú a hajam, és ilyen olyat szeretnék, hogy fölül teljesen sötét, és alul pedig sokkal szőkébb. Hogyha érdekel benneteket, akkor írjátok meg nekem kommentbe, és akkor csinálok arról is majd egy videót. Nem tudom, mennyire fog nekik sikerülni, mert nagyon sok fodrásznál voltam, és nem annyira az elképzeléseimnek megfelelően sikerült eddig. Viszont most úgy kerestem egy új fodrászt, egy régi vendégem ajánlásával, hogy bementem, és megkérdeztem, és mondtam neki, hogy tényleg csak akkor vállaljon el, hogy meg tudja csinálni azt a kívánt eredményt, amit szeretnék. Ő azt mondta, hogy meg tudja, úgyhogy írjátok meg nekem ide lentre, hogyha ez érdekel benneteket, mert ha nem érdekel, akkor nem fogok fölöslegesen kamerázni. Jó, és akkor tartsatok velem ma is, még ma konyhát fogunk takarítani. Meg el kéne mennem egy szundipajtás kutyuszt szeretnék venni a fiamnak, úgyhogy lehet, hogy oda is viszlek benneteket, és akkor ez a vlog megint olyan kevésbé lesz takarítós, viszont lehet, hogy azt is fogom csinálni, hogy megmutatom, hogy előtte milyen, mikor kipakolunk egy szekrényből, aztán milyen, mikor visszapakolunk, mert hogyha az egészet kamerázom, akkor hát gyakorlatilag az előző videót ilyen 4 órás videóból vágtam össze úgy, hogy ilyen bő 1 óra lett, és hát ez is szerintem nagyon-nagyon sok. Én amit meg szoktam nézni, az általában ilyen max 20-25 perces videók, mert egyszerre nincsen több időm. Egyszer a Linieknek volt egy, Linie és Maminak volt egy kérdezz-felelek, vagy ilyen kérdéses videója, ami másfél órás volt, vagy 1 órás, több mint 1 órás, és megnéztem, de azon kívül nagyon kevés szerintem az az érdekes tartalom, amit valaki ennyi időn keresztül néz, úgyhogy valamit kitalálok ma. Tartsatok velem, sziasztok! Nathaniel alszik, és amíg ő alszik, amúgy csúcs szuper ez az adamóhinta, ez az egyik legjobb dolog, ezt senki ne hagyja ki, mert tényleg sokszor életet ment. Amíg ő alszik, addig mi bizony nekiállunk. Yeah.
Ház, úgyhogy ez így egy kicsit izgalmasabb lesz, mint hogyha órákon keresztül azt néztek, hogy hogyan sikáljuk a szekrényeket. Olyan, ide kérsz? Ide kérünk mamámot. Oda! Aha, már rajta volt a cipzár. De Matyi, Matyi! Hazaértünk, Nathaniel elaludt, úgyhogy ez a zene ez azért van, mert nem találtam neki Fisher-Price-os kutyust. Megmutatom, mit vettem. 2 darab ilyen dobozszettet vettem, akikbe, mindjárt megmondom az árát is, 1890 forint volt. Azért vettem, mert a dobozaim ilyen össze-vissza vannak, és nem lehet egymásba illeszteni őket, ezáltal a szekrényekbe brutálisan sok helyet foglalnak el. Úgyhogy ugyanilyenből vettem 2 darab szettet. Egy kis meglepít vettem anyát napjára, meg a keresztlányomnak a balladászra, ezt nem mutatom meg. Méghozzá azért, mert ha megnézik a videót, akkor ne tudják, hogy mi az még anyu és anyák napi előtt. Na nem akarom ezt most. Megvettem a fürdőszobába egy ilyen fehér kis kukát, mert a fürdőszobai kukánk már cefet, az már kuka-kuka, már megy a kukába, úgyhogy ez ilyen, én amúgy is nagyon szerettem az ilyen mintát, ezt a tengerészes mintát, úgyhogy megtetszett. Ennyit vettem. Na, visszajött az Ildikó is, tejet szerzett. Sziasztok! Most iszunk egy kávét, és amíg Nathaniel alszik, addig folytatjuk a takarítást.
Csacsi, hozza kicsi kocsit. Kicsi kocsi, nyakereg. Mit csinál? Nyakereg. Mit csinál? Nyakereg. Hej, te gazda lusta, gazda zsírozd meg a szekeret. Esnek a gyerekek. Zsup, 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 zsup. Ruk! Hej, te gazda! Lusta a gazda, zsírozd meg a szekeret! Lesznek a gyereket! Hej, hej, hej! Micsoda? Te macsi-macsi! Na, este 17:30 van, és megmutatom, hogy hogy állunk. Most már csak a 2 darab nagy szekrény, fiók, meg alul az, ami a belsőjét nem raktuk el, meg a hűtő az, amit még nem pakoltam ki. Vagyis pakoltunk, mert a sogornőm barátnőm nagyon sokat segített. Megmutatom nektek, mindent kisikáltunk, megsikáltunk, átraktunk. Ez itt megmaradt, ez a férjemnek a kincsei. Átpakoltuk ide a dolgokat, külön mutatom mindent. Szóval fölőre kerültek a bögrék, és alulra kerültek a tányérok. Hát még itt a pulton, meg ilyen helyeken egy kicsit kupi van, mert még azt a 2 szeretném most megcsinálni. Nagyon szuperek lettek a műanyag edényeim, végre ezt a sarkat is ki tudom használni. Ennek mondjuk rá kimondottan nagyon örülök, kapcsolok villanyt, mert kicsit sötét van. Húha. Na, de most már talán így jó. Úgyhogy ez a fele is meglett. Itt a tányérok, vettem egy tárolót oda a paradicsompüréknek. Konzervek, tányérok, meg az olaj, mert ez hát nem éppen jó helyen van, de itt a praktikus, szóval mikor főzök, akkor ugye itt érem el. Aztán ugye ezt mutattam nektek, itt a fűszerek. Ide kerültek az edények, és reszelő szűrő. Szépen kitisztítottuk mindet, fiókokat is kisikáltuk, ide ugyanúgy IKEA-s tárolókban vannak a dolgok, fűszerek. Kicsit újabb rendszerezést kapott az egész, vettem az olyanoknak, mint a Majoranna petrezselyem, amikből többet használok ilyen nagyobb tárolókat, a többi ugyanúgy kicsibe van. Aztán itt lent pedig rendszerezve vannak a fa dolgok és a műanyagok. Aztán ezt talán már megmutattam nektek. Igen. Aztán... Ja, igen. Még a külseje hátra van, de a fiókokba elpakoltunk, hát nagyjából amennyire el lehetett, mindent kitisztítottunk. Itt is úgymond most már rend van. És itt is, ami... Szuper, ennek nagyon örülök. Aztán a felső szekrényt is elpakoltuk. Itt a hűtő, ezt még nem, és kívül a bútorokat még nem tisztítottam le. Ezen szuper változás ment keresztül. Igazából sokkal praktikusabb lett minden. Ilyen ezeket az éde, vagyis a sorsakat is külön tettük, az édeseket is, amikből választhatnak a nagyok. Az is külön van, és amit mindig feltöltök, az is. Külön van a kicsinek, bár túl sok ilyen kajája nincsen, de az is külön van.
Aztán ez is ilyen hatalmas változáson ment keresztül. Ezt nagyon-nagyon szeretem, mert ide tettünk egy pár fóliát, mert hogy ne legyen mindig annyira koszos, vagyis olyan gyorsan külön tettük a fedőket, meg a tepsiket, itt a kisgépek, ott is kisgépek, vázak, és hát fölül még eldől, hogy mi az, ami lesz. Úgyhogy gyakorlatilag a székeket lesikálta a barátnőm, amit most láttok, kettő fiókot és alatta lévő dolgokat, azokat kell még rendszereznem, hát itt nagyon van mit. Itt egy jó pár gyógyszer van, úgyhogy ezekkel még nem büszkélkedek, de megmutatom nektek, hogy miből lesz a cserebogár. Itt is bőven van még kupi, és itt is, itt gyerekjátékok vannak még. Úgyhogy ezeket fogom még, ha minden jól megy, ma este megcsinálni. 17:30, Nathaniel elaludt, ott alszik, bent a kiságyába. Lehet, hogy most nekiállok is az alsó két szekrényt. Kipakolom, aztán hát folytatom, meglátom és megmutatom nektek, ha teljesen kész lesz, már csak akkor fogok bejelentkezni. Úgyhogy neki is állok, sziasztok! Este 9:30 van, még mindig péntek, és én valahogy nem bírtam abba hagyni a rakodást, mert délután elaludt Nathaniel, kit pakoltam kettő szekrényt, amit alul volt, és aztán fölkelt, és így kint maradt a konyha közepén. A férjem pedig áruért ment este, úgyhogy ő se volt itthon, úgyhogy most kénytelen vagyok úgy, ahogy van, pakolni. Emellett mutatom nektek. Közben nekiálltam rizst főzni, meg rántott csirkeszárnyat, hogy nehogy unatkozzak esetleg, így este 9:30-kor, mire hazaér a férjem, pont lesz ebéd. Na jó, marha vacsora, de na, megmutatom, hogy hogy állok, már nagyjából készen vagyok, úgyhogy lássuk. Még mindig van egy pár dolog a földön, és egy pár dolog az asztalon, és rájöttem, gyerekek, hogy az első az az, bocsik, közben muszáj figyelnem a babyort, vagy mi ezt a kamerát. Az első dolog az az, hogy fél nap altató mellett rakunk rendet, vagy takarítunk, ez nem normális. Más pörgős zenére takarít, mi altatót hallgatunk egész nap, mert hogy hát ugye akkor takarítunk javarészt, mikor néni alszik, és az egész házat bejárja az altató. Aztán mit akartam mondani? Nem tudom. Pedig tuti, hogy akartam mondani valamit. Na mindegy, megcsinálom ezt a vacsorát, összerakom még ezt a pár dolgot, ami a földön van, mert még bőven van. Aztán megyek aludni, mert csak a kettő fiók marad.
Hát, hogy holnapra vagy nem, azt nem tudom, de már hullafáradt vagyok, és már alig várom, hogy bemenjek a fürdőszobába, és lefürödjek, és vegyek egy forró fürdőt, és egy kicsit relaxáljak, mert brutál fárasztó volt ez a nap. Szép jó reggelt! Jó reggelt, kukucs! Úgy pápázol? Ó, nagyon ügyes vagy, így bizony! Nagyon ügyes vagy, csit! Úgy kell bizony! Mondd te is jó reggelt, ma hétfő van. Kora reggel, 7 óra 35 perc. Csiróka, maróka. És ma be fogjuk fejezni a konyhatakarítását, ha minden jól megy. Szia! Szia! Szia, Manó baba! Anya kincse! Bizony, és 2 fogacskánk van alul, és 4 kijött fölül is. Úgyhogy remélem, most már lehiggadnak a kedélyek, és nem lesz ilyen sírós. Mert utána neki szeretnénk állni a nappalinak. Bizony. Úgyhogy egy szuper nap veszi kezdetét. Bukfencezel? Kucs! Ott a nyuzikád, igen, ott a nyuzika. Szép jó reggelt! Itt vagyunk. Egy mini meg egy Miki. Hétfő van, 8:30 van már. Nathaniel lassan álmos lesz, remélem. Én még csak most iszom a második kávémat. Most érzem úgy, hogy nagyjából felkeltem annyira, hogy a kamera bekapcsolódhatott. A hétvégén elég sok mindent megcsináltam a konyhába, megcsináltam a 2 fiókot is, meg az alatta a szekrényeket is, úgyhogy gyakorlatilag a hüttőnk van hátra, aminek az alsó részét már megcsináltuk egy hete, úgyhogy a fagyasztó részt nem fogom kiszedni, csak a hüttő részét. Mit csinálsz, kicsim? És ezek után pedig neki kell állnom, és kívülről, meg a belsőjüket is úgymond itt, mármint, hogy így ezeket az ajtóknak a belsejét lesikálni, meg a külsejét, hogy szép legyen, aztán a pulton összerakodni, és kész lesz a konyha, még fel kell mosni, fel kell söpörni, porszívózni, felmosás, és a konyhának a nagy takarításával végzünk ilyen! Ilyen! De tényleg, ez egy hatalmas nagy kihívás volt a számomra, kerek egy hetet csinálom, és csak reménykedem benne, hogy ma lesz annyi igen, hogy befejezzem, mert 11 órától szeretnénk menni ringatóra, ami nem sok, csak egy fél órás, de ugye fölöltöztetni, összepakolni a cuccokat, eljutni oda, aztán utána el kell mennem a doktornőhöz, most fogom kapni az asztmámra az injekciót, ezt minden hónapban egyszer kapom, úgyhogy az is el fog venni tőlünk egy jó másfél órát, és emellett nagyon szeretnék elmenni
Újvárban, mert szeretnék egy ilyen kabátot venni, ami nem olyan meleg, hanem tavaszi, és csak ilyen széljacki vagy olyasmi. Erre valószínű ma nem fog sor kerülni, mert esik az eső, és nem nagyon szeretek a gyerekkel szakadó esőbe futkosni. Hétvégén úgyis ballagáson voltunk esőbe, sokat voltunk kint Székesfehérváron is, úgyhogy most itt kicsit szarráztuk magunkat a hétre, úgyhogy szerintem elég, bár egy új hét kezdődött, úgyhogy na, viszont nagyon izgatott vagyok, mert tegnap hajat mostam, és már nem fogom megcsinálni, mert holnap megyek fodrászhoz. Úgyhogy, eljöttek velem? Írjátok meg kommentbe, ma még ki fogom tenni ezt a videót, mert meg akarom csinálni a konyhát. Akarom, hogy végre végezzek, amúgy meg egy akkora hülyeség, hogy egy hét alatt, mire végzek, és szépen összepakolok mindent, addigra megint kezd kupi lenni, és így minden nap látom, hogy nem, ezt nem ide kéne tenni, és akkor a férjem is, amit eltesz, mindig pakolok, ő meg hülyét kap tőle, hogy most mi van. Na mindegy, ma ki fog menni ez a videó, így vagy úgy, ha este 11 órakor is, de meg fogom csinálni. Tényleg nincsen sok, úgyhogy kuci, és egy kicsit így, hát nem hogy náthát, de kicsit különöbb is, nini. Úgyhogy nem is vagyok benne biztos, hogy megyünk ringatóra, mert nem akarom, hogy a gyerkőcök is elkapják. Bizony, ez a se nem beteg, se nem egészséges státusz, és állandóan így lavírozunk köztem. Pedig neki eléggé erős az immunrendszere. Na nem magyarázok tovább, nekiállok a hűtőnek. Nem tudom, hogy Nathanielt leteszem, nem teszem, lehet, hogy a hátamra kötöm. Hátamra kösszelek? Igen. Na, álljunk neki. Kezdődjön a nap, én a takarítás. Meg a kávé, még teli van, úgyhogy megisszuk. Közben rájöttem, hogy még egy darab szekrény kimaradt. Méghozzá itt, ahol a tésztákat tárolom, ez egy ilyen fiókos szekrény. Hál' Istennek itt túl sok munka nem lesz, mert csak a tetejüket kell letörölgetnem, mert ki kell mosnom az alját a fióknak. Úgyhogy szerintem ezt még most gyorsan megcsinálom, és nekiállok a hűtőnek. Nathaniel úgy döntött, hogy jön, és segít, pedig bevittem a szobába, hogy egy picikét játszom. Kukucs! Kukucs! Szia! Szia, Manó! Szia! Jó lesz ez, ha segítesz nekem. Na, nekiállok, jó? Nem beszélek tényleg tovább. Nathaniel elaludt, nekiállok a hűtőt kipakolni, és hogy teljes legyen az öröm, megint altató zenére fogok takarítani. Én nem tudom, egyszer el fogok aludni takarítás közben, azt tudni. Na, vágjunk bele.
Nem fogom az egészet kamerázni, hogy ne legyen megint órás a videó. Megmutatom majd a végeredményt. Szépen ragyog, mutatom nektek, ide kerültek a tejek, nálunk rengeteg tej van, úgyhogy ott is van tej, az körülbelül ennyi tej, az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 liter tej nagyjából nem elég nálunk egy hétre, úgyhogy abból mindig van, ide került egy üveg hűtött bor, hogyha valaki meg tudjuk kínálni, ide azért tettem a mustárt, mert ide nem fér el nagyobb, mint ez, ide kerültek az előre elkészített babakajáink, aztán mustár, majonéz, egy megkezdett tejföl, ketchup. Föntre került a csilis dolog, meg egy tatármártás, és a tojás. Aztán oda legföntre mindig az aktuális főétel kerül mellette, lecsomagolva egy kutyakaja, meg egy jó nagy üveg uborka, egy üveg, imádjuk azt az uborkát, alá a tej, aztán alkoholmentes sör, hogy mindig legyen tejci a picinek, ebből általában csak egy pár darabot tartunk, viszont egy sütnivaló kabász, meg egy éppen aktuális halacska, aztán itt rendszereztem, ebbe vannak a zsírok, meg a vajak, margarinok, aztán ebbe beletettem kicsi dobozokba a szalámikat, aztán sajtok, torma, fokhagymakrém és egy pici csili, aztán a tészták, amik épp a leveshez, meg tegnap előtt gombapörkölt volt, vagy tegnap, és ahhoz főztem ki tésztát, azt még eltettem, mert hogyha főzök esetleg ma valami mártást hozzá, akkor az még szuper lesz vacsira. Külön rendszereztem a gyógyszereket, és külön egy fakba tettem a pudingokat, a megkezdetlen tejfölt, és az összes lekvárt, ami itt van. Sokat csinálok palacsintát, vagy gofrit, és ahhoz szeretjük a lekvárt. Ennyi lenne. A fagyasztót is megmutatom, ezt még át fogom törölni, de azok úgymond készen vannak, és dugig van mindegyik, ezt egyik nap tényleg átsikáltuk, itt még ezt le kell mosnom ott az oldalát, úgyhogy nekiállunk, és a szekrényeket kívülről lemossuk, és a talaj, és meg vagyunk. Megmondom őszintén, fogalmam sincs, hogy annak örülök jobban, hogy csodaszép rend lett, vagy annak örülök jobban, hogy végre végzünk.
Voilà! Készen vagyok végre! És megmutatnám nektek az összhatást. Egy pár szekrényt kinyitok. Ide kerültek az edények. Kanalak, kések, villák, kiskanalak. Rendszerezve a fűszerek. Ide alulra pedig a fakanalak, meg a ilyen kiszedő dolgok, merőkanál, ilyesmi. Itt a fűszerek. Aha, ott van még egy kis kosz, látjátok? Na hát most lesz az alkalom, hogy pedig annyit sikáltam, de annyit. Na, és előjáróban is mondanám, ugye oda kerültek a tányérok, meg az olaj, mert ott praktikus, amit el akartam még erről mondani, az az, hogy annak, amikor a konyhát csináltattuk, akkor ragaszkodtam hozzá, hogy odafölé a gáztűzhely, vagyis hát a gáz fölé ne kerüljön pára elszívó. Életem egyik legnagyobb hülyesége volt, vagyis a konyhával kapcsolatban, amit csináltam, nagyon kellett volna, mert itt ennek a tetejét, hogyha nem is, a szaktól igaz, hogy annyira nem is szívná el, de a tetejét megóvná a bútornak, és hát ezt ugye nem teszi, már nem tetettem föl, ezt nagyon megbántam, bár pára elszívót tettünk oda, vagyis a férjem. Szeretnél oda bemenni? Segítek? Mehetsz nyugodtan. Na, szóval, hogyha valaki konyhát csináltat, ne hagyjátok magatokat nem meggyőzni arról, hogy kell a pára elszívó, tényleg kell. Aztán poharak ide kerültek, mutatom. Így. Aztán külön a műanyagok. Szuperül végre ki lett használva ez a sarok is. Megcsináltam, ja igen, ott is, amik fölöslegesek voltak, eldobáltam, kiraktam, lesikáltuk a székeket, bár nagyon-nagyon strapásak, 3 éves a konyhám, szegény szép székeink már brutálisan strapásak. Nem is én sikáltam le, hanem a barátnőm, az Ildikó. Ott is eltöröltem mindent, ugye 3 darab tisztítót használtam, ez egy brutálisan erős zsíroldó. Igen, tudom, nem kellett volna gumikesztyű nélkül, bocsánat, ti vegyetek föl. Aztán ez ugyanaz a márka, viszont egy kicsit lájtosabb és bőrbarátabb, nagyon jól leviszi a zsír, de mégse éget is szar a kezünket. Ezt pedig használtam ide a fényes felületre. Nem lett foltos tőle, szépen lesikálta, akkor azt leszette, és tényleg szép fényesre lehetett törölni, nem tudom mennyire látszik, de tényleg nem lett foltos. Készen lettek ezek is, a nagyját már megmutattam, megmutatom itt az alját is. Szépen elraktam a gyerekjátékokat, előkéket, varrós dolgokat, nekünk azért eléggé sok funkciós lett a konyház ilyen spice rész, a papírjaink, egy pár mindennapos gyógyszerem, itt vannak még ez a kameraállvány, selfie bot, egy legyező, hátvakaró, masszírozó, meg szemüvegek. Ide pedig a konyhai kisgépek kerültek, mutatom nektek itt. És a fedőknek, mikor terveztem a konyhát, ez nagyon ragaszkodtam hozzá, hogy a fedőknek, meg a sütő, vagyis a tepsiknek legyen így kialakítva ilyen direkt hely, és ez szuperül be is jött. Úgyhogy, na, elmondom akkor, hogy mi az, amit hibáztam. Amit nagyon elhibáztam, és nem kellett volna, nem tudom mennyire fog látszódni, kapcsolok még egy villany, az az, hogy amikor a tetejét sikáltam a szekrénynek, akkor bizony oda lefolyott, és az agyad lefolyott, láttátok, szétmarta ezt a fényes felületét, és az nem kosz, hanem egyszerűen ilyen szinten lemarta róla a festéket, és azt nem lehet leszedni, és van is itt benne egy lyuk, szerintem most egész jól látszik, itt szó szerint megakad a körmöm, ez nem kosz, hanem le van szerintem ezen a fényes konyha bútoron egy ilyen fólia, és gyakorlatilag szerintem ezt megmaradtam, amit nagyon nem kellett volna, ott van, látjátok? Nem annyira feltűnő, és nem annyira feltűnő helyen van, de
Ezt én rontottam el, és amúgy brutál bosszant, mert 3 éves konyha, és hát amit még hibát elkövettem, mikor a konyhát megcsináltuk, az az, hogy ide olyan tettem, ilyen gumis részt, ami amúgy marha jól mutat, de nem praktikus, mert hogyha gyakran főzöl, igen, ez nem jön le, mert ez mondjuk rá már az égetés. Úgyhogy ez, na, szóval ide nem tennék ilyen felületet, ide egy fémet tennék, hogyha újra kezdhetném. Hát ennyi, végre kész van a konyha, megcsináltunk minden, csillog, villog. Ennyi lett volna a konyha takarítása, hát sok sikert kívánok azoknak, akik esetleg belevágnak, mert egy hetes munkám van benne úgy, hogy nagyon-nagyon sokat dolgoztunk vele. Köszönöm szépen a barátnőmnek, hogy segített, és nektek is köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Tartsatok velem legközelebb is, és most nekiállok, hogyha már ennek ezzel végeztem, akkor nekiállok a nappalinak, úgyhogy a konyhának végre vége, kész lett, minden csillog, villog. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, oda lekattintva, hogy értesüljetek a továbbiakról is, hát, hogyha egy kicsit motiválnak benneteket is a takarításra. Sziasztok!